Itt van. Ja, az állít nem rakom bele, csá. Ki arra küldözgetnek képet. Na, Csak na. Fordél is küldött 33 milliót. Nem tudom ezt egyszer. Parti, Látom, parti. ő küldözgetett. Akkor még igazán. Na mi van? Lehet dupla mit veszek, hogy éjszaka ne fájjon a lábam. Duplát. Az se hülyeség. Adjatok még rá hangot. Ez a max. Na már, Hallottam. korner. Vége. Most 6 órás videót csinálunk. Mi az enyém? Sapka. Unalkozás videó. Mit csináltok benne? Nem tudjuk, ülünk meg. Azt veszitek fel a videóra, hogy csörögtök és unalkoztok. Igen. Meg kimegyünk, kártokon mindent. Gratulálok. Ugye? De ezt hogy csinálod? Úgyhogy ott van a napszemüveg. Az zsír. Visszamegyünk az őskorba. Ahol nincs ki. Bunga bunga. Bunga bunga. Bunga. Játszol a faszomon is. Vissza a rendes virágba. Így fog tápla és még elő is csapok. Ezt meg gyere, aki gyere ki. Nincs egy fehér blokk az ott? Nem tudom. A picsága. Még a videóra. Mi? Ádám, eltörték a furuját, vagy két. Tudod minden, már úgy csak állnak. De harmadik. Birkozzunk! Kicsi adat. Oké, rajtam. Én